Ott mi történik? Ez egy párzási tánc. Igen. De azt láthatjuk, hogy a férfi megpiszkálja a nőt, hogy ezt párzásra ösztönözze. A kék és fehér tampont láthatják párzás időszakban. Úgy néz ki, hogy a férfi megpiszkálja a nőt, hogy hogy összejöjjön és pározzanak. És Nem hatásos? jön össze. És nem Nem. hatásos. Ahogy láthatjuk, hogy a nő menekül, Ez- ezzel is a férfit izgatva. Akkor ez a hím idén pár nélkül maradhat? A férfi Ezek meg állnak egy kurva, így van. Álljál le! Álljál le! Tedd azt le! Tedd azt le! Tehát akkor Es. ön szerint, kollega, ez a hím idén pár nélkül marad? ha nem talál a tavaszi szezon elején, a kezdete előtt magának egy nőnemű, akkor igen. Meges. Találtam, mert be van oda szorulva. Ez a hím Segítség, valaki! pár nélkül maradhat. És nem lesz folyója. És végül... Hát benne vagy a National Geographic-ban kus. Igen, úgyhogy most élvezd. És akkor mi történik azokkal a hímekkel, amik kiöregednek idő előtt? Merevelési problémákat okozhat a madárnak. Így a következő szezonokban kisebb hatókorságban termékenyítheti meg a folyókat. Ne csaljál! Az igen. Egyébként ez a De bazd meg! nőstény példány igazán agilis, nem gondolod? Hogy tessék! Túlságosan is agilis, az a baj. Nagyon szép szökkenési manővereket mutat be a férfinek.